lehet-e élni mikroorganizmusok nélkül. A negyedik természettörvény a mikroorganizmusok szerepéről szól. Besorolja őket abba a csíralemez központú rendszerbe, amelyet a harmadik természettörvény leír. A gombáktól, a gombabaktériumoktól kezdve a baktériumokon és a vírusokon keresztül információt ad ez a rendszer arról, hogy mely vezérlőközpontból történik ezeknek a mikroorganizmusoknak a megoldási szakaszban az irányítása. Hogy legyenek jelen a mi szöveteink helyreállításánál. Amikor ez a természettörvény született, még kevesebb információ állt rendelkezésre, mint az utóbbi évtized eredményei által megtudható ismeretek. Körülbelül 8-9 esztendővel ezelőtt az informatika és a génkutatás eredményeként egy új tudományág alapult, aminek mikrobiom nevet adtak. A mikrobiom kutatásról van szó. Sokkal többet tudnak meg azóta a mikroorganizmusokról, amióta a DNS könyvtár feltárult előttünk, hiszen korábban csak laboratóriumi körülmények között tudták ezeket a mikroorganizmusokat megfigyelni. És minő véletlen, igen csekély számban tudták csak a kutatók a kezük alatt életre kelteni ezeket a mikroorganizmusokat. Vajon miért? Mi, akik a biológikát ismerjük, tudjuk, hogy ennek nyilvánvaló oka az, hogy a bennünk lévő mikroorganizmusok segítőként vannak jelen, és a külső környezetben nem értelmezhető számukra, ami történik. Tehát csak a nagyon patogének és nagyon kis számmal voltak tetten érhetőek, amelyeket a kutatók meg tudtak így sokszorozni. Ezt bevallja bármelyik mikrobiológiával foglalkozó kutató. Mondom, az utóbbi 10 év megváltoztatta ezt a lehetőséget, és rá kellett jönni, hogy sokkal 50-szer vagy éppen 100-szor is gazdagabb élővilág vesz közre minket, egy olyan világ tárul fel, amelyet eddig nem tudtak. Ezek a mikroorganizmusok 40 ezer féle fajta, ami a környezetünkben megtalálhatóak. Ha csak mindegyikből egyet-egyet vennénk, de nem így van, mindegyikből sok van, minden egyes fajtából, tehát 40 ezernél is több, ha csak mindegyikből egy-egy lenne a szervezetünkben, az azt jelenteni, hogy egy Dunaújváros vagy egy Nagykanizsa nagyságú lakossággal kellene lélekszámmal számolnunk. De ennél lényegesen többen vannak. Csak így a könyök hajlatból egy kicsit mélyebb rétegben megyünk, tehát nem csak ilyen dörzs mintavétel, hanem 1-2 milliméter mélységig, 1 négyzetcentimétert alapul véve 1 millió baktériumot találunk. Óriási szám. Aztán, hogyha az ismert bélflórát, amit már a reklámok is igencsak népszerűsítenek, hogy állítsuk helyre egy-egy gyógyszeres kezelés után, tehát ez a köztudatba bekúszott szerencsésem, hogyha ott nézünk 1 milliliternyi béltraktusból nyert leletet, akkor még nagyobb ennek az aránya a béltraktusban 1 milliliterben 1000-szer több baktérium található, mint a föld lakossága. Hatalmas számokról beszélünk, és általában, hogyha előadáson, biológika ismertetőkön vagy tanfolyamokon tudunk ezekről szólni, akkor csak annyit jegyzünk meg, hogy 10-szerese a testi sejtjeink számának a mikroorganizmusok száma. Legfőképpen baktériumok élnek a környezetünkbe.
kis számmal gombák, és hát egyéntől függő, hogy más egyéb férgek vagy egyéb mikroorganizmusok megtalálhatóak-e. Az új agy vezérelte szövetek ráadásul nagyrészt baktérium érintettségűek, és az új agy kéregállományából vezérelt szövetek, a labhámok pedig vírusok által szövődnek újjá. Ezek nincsenek különösebb hangsúlyba addig, amíg nyugalom van. Egyensúly létezik a testünkben. Mikrobiológus, immunológus professzor előadásán hallottam, hogy csak a garatunkban a számtalan meglévő mikroorganizmusból legalább 5, az ő akadémikus megfogalmazásában 5 patogén faj létezik, de semmi gond, amíg egy nem nyer teret magának, vagy pontosan ezek közül valamelyik, és gyulladást nem idéz elő. Mondom, ez az akadémikus megfogalmazás. Ugyanakkor mi tudjuk, hogy akkor és ott van szerepe a gyulladás idején, a megoldás utáni szakaszban a mikroorganizmusoknak, amikor a helyreállításnál szükséges, hogy jelen legyenek és meggyorsítsák ezeket a folyamatokat. Van, hogy anélkül is lezajlik. Ellenben sokkal hatékonyabb, hogyha igénybe vesszük ennek a kölcsönös együttlétnek az előnyeit. Kölcsönösségről beszélek. Az évmilliók során kialakult az ember és ezeknek a mikroorganizmusoknak az együttélése. Többféle lehet ez a kapcsolat. Lehet olyan, ami az egyiknek közömbös, és a másiknak valamilyen haszonnal jár, de nincs hátrány. Lehet olyan kölcsönös szimbionta kapcsolat, amiről a mikroorganizmusok esetében a negyedik természettörvénynél szoktunk beszélni, és van olyan is, amikor előnytelen valamelyik résztvevő számára ez a kapcsolódás. Nos, mi leginkább a szimbiózisról emlékezünk meg, és annak hangsúlyozzuk az előnyeit. Anyagcsere folyamatainknál rendkívül hasznos, hogy vannak mikroorganizmusaink. Csak néhányat szeretnék említeni ezek közül. Például a B12, vagy a K-vitamin, a folsav. Olyan anyagok, amelyeket mikroorganizmusoknak, baktériumoknak köszönhetünk. De talán megdöbbentő lesz, mert számomra öröm volt hallani, és meglepődtem, azok a bizonyos neurotranszmitterek, amelyek az idegpályák közt az ingerület átvitelnél segítségünkre vannak, magyarul a tanulási folyamatainknál, és egyáltalán a működésünkben rendkívüliek, ezeket is mikroorganizmusok, baktériumok állítják elő. Felvetődik tehát a kérdés, hogy meg lehet-e élni mikroorganizmusok, most ugye zömmel a baktériumokra tettem ki a hangsúlyt, baktériumok nélkül. Helyese nyakló nélkül széles spektrumú antibiotikumot fogyasztani? A válasz egyértelműen nem. Mert ez a fejlődés történetileg létrejött, idegen szóval ökoszisztéma, kölcsönös együttélés nagyon megszenvedi azt, hogy én milyen táplálkozást egyáltalán milyen módon viszek be, és mit a szervezetembe. Két esztendő kell ahhoz, hogy kiürüljön egy ilyen széles spektrumú antibiotikum a szervezetünkből. Ha csak ebbe gondolkodunk, már az is rengeteg idő. Érzékenyek arra is, hogy mi hogy éljük napjainkat. Stresszbe, szorongva. Ez ugyanúgy visszahat erre a kölcsönhatásra, és ha ebben gondolkodunk, csak a két példa, amit itt említek, az egyik az antibiotikum fogyasztás, a másik pedig a rohanó, szorongatott életmód, amit érzelmek vezérelnek,
Ha csak erre a kettőre gondolok, akkor azt kell mondjam, hogy befolyásolom az ő létüket, és ezáltal a visszahatást arra, hogy én hogyan teremtem meg magamnak a hétköznapjaimat. Azt javaslom, hogy figyeljünk oda mikroorganizmusaink jólétére. Tehetjük ezt egyrészt odafigyelve a táplálékbevitelre, és ami nagyon fontos, hogy teremtsük meg a számunkra érdekes, minket kíváncsivá tevő helyzeteket, tanuljunk új dolgokat, és mozogjunk. 3D-ben éljük meg a világunkat. Ezek mind az idegrendszerre, mind a mikroorganizmusainkra hatással lesznek. Közös hajóba nevezünk velük, legyünk figyelemmel rájuk.